Becsipogott a kapu. Ha? Becsipogott Ha? a... Kurva turisták, the door is csip-csirip. Magyar vagyok. Akkor mit értetlenkedsz? Becsipogott a kapu. És mit akarsz, kukorékoljon? Nyugodj meg, Tibi. Nem vagyok Tibi. Én vagyok Tibi. Viselkedj, hogy a képzésen tanítottak, a vásárlónak mindig igaza van. Kedves vásárló. Nem vettem semmit. Mert ellopta te tolvaj rablógazdag. Azt mondja, halló, Békesség Istentől. elnézést ön milyen szerelő? Katolikus. Katolikus, atya, fiú, szentlélek? Víz, gáz, villany. Nos, csöpög a boiler. Imádkozzunk az ő lelki üdvéért is. Hát jó, imádkozzunk, de mi kellene ahhoz, hogy kijöjjön megnézni? Csoda.